Sziasztok! Az előző ilyen beszélgetős vlogomban már említettem nektek, hogy szeretnék mindenképpen majd egy második részt azért, hogy picit többet beszélhessek nektek még a modellkedésről, arról, hogy amatőrként milyen a kamera előtt, vagy hogy úgy szimplán, hogy már egy profi modellnek milyen is a fotózás a kamera másik oldaláról, úgyhogy most erről fogok nektek mesélni picit. És intro! Megélkeztem. Picit tudsz balra, nem? Csak egy kicsikét. Lendezői bal. Az előző videóban már bár említettem azt, hogy amatőrként kezdtem ugye én is, és soha nem törekedtem arra, hogy modellkedjek, vagy hogy nem tanultam soha a mai napig, nem gyakoroltam se pózolni, se semmi ilyesmit. Ezért így vissza tudok teljes mértékben tekinteni arra, és emlékezni arra, hogy milyen ez tényleg egy olyan amatőr lánynak, aki még életében nem állt kamera előtt, és hogy milyen érzelmek, milyen gondolatok kavaroghatnak benne. Az első fotózás, mint ahogy említettem, nekem is egy kicsit feszültebb volt, és igazából ez a feszültség abból adódott, hogy bár eldöntöttem, hogy szeretném ezt a fotózást, mégis ugyanúgy bennem maradtak azok a gondolatok, amiket ugye hallottam, és egyszerűen nem tudtam elengedni azt, hogy vajon majd mit fognak szólni mások, mit fog szólni a barátom, akár kicsoda tényleg, és ezt biztos vagyok benne, hogy sokan így mennek el egy ilyen alapfeszültséggel egy ilyen fotózásra. És mindamellett még ott van az, hogy ugye kilépsz a komfortzónádból, mert egy teljes bizalmat szavazol egy olyan embernek, akivel lehet, hogy még nem is találkoztál, és megengedett, hogy készítsen rólad egy fotósorozatot. Én tényleg itt most csak magamról beszélek, úgyhogy akinek nem inge, ne vegye magára. Ilyenkor fontos szem előtt tartani azt egy fotósnak, hogy a modell, aki mondjuk egy amatőr hölgy vagy egy amatőr lány, ott áll a kamera előtt, és mondjuk te még csak a kamerádat állítgatod, hogy beállítod, milyen fények legyenek, stb. Az alatt ő folyamatosan kattog. És azon kattog, hogy biztos jól tettem, hogy eljöttem, biztos jól nézek ki, most akkor mindjárt elkezdjük, most mit kell csináljak, hova kell nézzek, én még ilyet nem csináltam, hogyan kell pózolni, és ezek csak pörögnek, jönnek egymás után, ami szép lassan majd ki fog ülni ugye a modellnek az arcára, a tekintetére, a tartására. Fontos, hogy te fotósként ezt tud kezelni, tud feloldani. És hogy ezt hogy tudod feloldani? Kommunikáció. Próbáljunk meg teljesen terelni a modell gondolatait, vagy pedig teljes mértékben belehelyezni. Ezt igazából majd a fotózás megmutatja, hogy ez a lány, aki ott van veletek, ő melyik kategóriába sorolható. A kezdetben elkezditek a fotózást. Elkészül egy pár kép. A modell ugye neki még fogalma sincs arról, hogy ő vajon hogy fest, hogy tetszik-e, jól pózol-e, semmit nem látott még. Úgyhogy nagyon fontos, hogy ilyenkor mutassatok neki egy visszajelzést, egy fotót, egyet-kettőt, ami elkészült róla, hogy igazán biztos lássán magában és a fotósban is. És ez nagyon fontos, fotósok, hogy ez tényleg egy olyan kép legyen, ami jól sikerült, ami egy jól elkapott pillanat, méghozzá azért, mert ha ezt meglátja az a lány, akkor valószínű, tehát az lenne a jó reakciója ennek a lánynak, hogy de jó, ez tényleg én vagyok, és innentől kezdve egy olyan bizalmat tudtak elérni nála, hogy tényleg mindent meg fog csinálni. Ha te azt fogod neki javasolni, hogy figyelj, picit húzd be a hasad, akkor behúzza, és nem fog megsértődni. Vagy húzd ki magad, vagy kicsit így, kicsit úgy.
és már is tudtok instruálni, már is tudtok tovább menni. Viszont, hogyha egy olyan képet mutattok neki vissza, ami teljesen véletlenül nem úgy sikerült, legyen ez csak az, hogy véletlenül belepislogott, vagy akár nem húzta éppen ki magát, bármi, ami nem egy előnyös kép róla, akkor utána nagyon nehéz lesz visszahozni ezt a modellt, mert nem fog tetszeni magának. És bár azt mondja, hogy jó, folytassuk, én magamból kiindulva ilyenkor annyira le tudok menni az életről, és nem tudom elengedni azt a képet, amit láttam, vagyis nem tudtam elengedni azt a képet, és egész végig az van bennem, hogy te jó Isten, hogy nézek én ki? Miért jöttem én ide? Inkább hazamegyek. Tehát, hogy innentől már nagyon nehéz dolgotok van visszahozni őt. Következő, hogy ha zökkenőmentesen szeretnénk a fotózást folytatni, akkor minden egyes szettnél, minden egyes váltásnál jó, ha azért tényleg megvan ugyanez a visszajelzés. Már csak azért is, mert ti közben lehet, hogy objektívet cseréltek. Ti maximálisan tudatában vagytok annak, hogy ez a lány például most csak éppen mondjuk egy mákasáig van benne a képben, vagy egy egész alakos. Neki fogalma sincs. És lehet, hogy mondjuk ő nem szereti, ahogy kinéz mondjuk a combja. És végig azt hiszi, hogy benne van, és ezen feszül, hogy úristen, hogy tartsa, most vajon jó-e, vagy nem jó, holott benne sincs. Szóval mindenkinek, én úgy gondolom, minden nőnek megvannak a kritikus pontjai, amiket saját magán nem szeret. És ezért jó, hogyha visszalátja azt, hogy mi az, amit ti láttok. Arról nem is beszélve, hogyha esetleg egy budoár vagy egy aktfotózásról van szó. Én a mai napig meg szoktam kérdezni a fotósoktól, akik ezt nem mondják el, hogy meddig vagyok benne. És hogyha nem ismerem a fotóst, akkor lehet, hogy meg is kérem, hogy mutasson egy képet, mert szeretném látni azt, hogy ő mit lát. Lehet, hogy én mondjuk azon feszülök, egy aktfotózásnál mondjuk, hogy most ez egy elég fura és kényelmetlen póz, ki tudja, hogy fotóz. Holott az égvilágon lehet, hogy semmi olyan nincs benne, mert ő éppen egy árnyékot látott, és kitakarja, más szögből lát, itt-ott levágja, elvágja, stb. És ez jó, tényleg megnyugtató viszont látni azt, hogy nem kell félni, nem kell attól tartani, hogy esetleg más irányba elmegy ez a fotózás, vagy olyan készül, amit te nem szeretnél. Úgyhogy folyamatos kommunikáció és a visszajelzés ebből a szempontból tényleg nagyon fontos. Vannak azok a modellek, akiknek az egész fotózás alatt nem lehet elengedni a kezét. Most gondolok itt arra, hogy lehet, hogy te megmutatod neki azt, hogy kezdje a pózolás, vagy megmutatod neki a képet, de egyszerűen még mindig nem tudja elengedni a feszültséget. Ilyenkor meg kell próbálni egy picit kizökkenteni, beszélgetni, poénra venni. Én nagyon imádom azt például, amikor a fotósok megmutatják, hogy milyen szexi pózt is lehet felvenni. Tehát akár egy nőies, finomabb, intimebb fotózásnál, amikor egy férfi fotós megmutatja, hogy ő mondjuk hogy feküdne le egy kanapéra, egy ágyra, vagy hogy dobná hátra a haját, és hogy pózolna, stb. Az nagyon vicces tud lenni, és nem csak vicces, hanem jó, mert azt látja a modell, hogy hát, hogyha ő hülyét csinál magából, akkor én is. És ezzel már megint csak tovább lehet lépni. Lehet elmesélni akár egy történetet. Személy szerint ezt is nagyon kedvelem, amikor egy teljes történetet szövünk a fotózás köré. Legyen az bármilyen téma. Elképzeljük, beleéljük magunkat, és megpróbáljunk teljesen elvonatkoztatni a fotóstól. Volt már olyan, hogy mivel hogy ugye a párom fotós, hogy ott voltam egy fotózásán, és tényleg, ha csak utalgatok rá, vagy beszélek arról, hogy a párodat mondjuk hogy várod otthon, vagy emlékszel amikor, stb. És picit úgy tényleg, hogy gondolja bele, gondolja végig, finom, lassú mozdulatokat meg tud tenni, akár csak egy hajánsimítás, és nem kell azt egyáltalán befeszülni, lassan, és akkor te már le is tudod fotózni, akár többször is. Úgyhogy sok-sok pici praktika van, trükk van, akár egy olyan zene,
amit szeret a modell, és tényleg el tud lazulni rá, és így tovább. Van viszont az a verzió is, hogyha profival dolgozunk. Itt azért tényleg ezt nagyon szépen külön lehet választani, mert egy profihoz nem biztos, hogy hozzá kell szólni a fotózás alatt. És ilyenkor a fotósok tudnak teljes mértékben elmerülni, és az alkotásra figyelni. Mert nem kell arra figyeljem, hogy mit mondjon, hogy szólaljon meg, mit kérjen, mi legyen a következő póz. Tényleg egy idő után már ki lehet itt fogyni az ötletekből, hogy mit kérjünk a modelltől, hogy most akkor hogyan smint, és hogyan instruáljuk, hogyan zökkentsük ki, stb. Úgyhogy ilyen téren egy profival mondjuk egy fotós is teljes mértékben el tudja engedni magát. Mert meg van beszélve, hogy mi lesz a koncepció, mi lesz a téma, és onnantól el van engedve. És mind a kettő lehet művész. Mind a kettő csinálhatja magától, anélkül, hogy egy szót is szólnának egymáshoz. A következő ilyen sarkalatos dolog, ami még ilyenkor így kiütközhet, az az, hogy profi vagy amatőr. Miért kér egy profi modell, vagy miért nevezi magát valaki profi modellnek, miért kér érte pénzt, miért van modelldíja, stb. Hát pontosan ezért, mert egy modell, aki tényleg profiként gondol erre az egészre, ő valószínű pénzt fektet abba, hogy úgy nézzen ki, ahogy. Ez legyen akár egy konditerem, egyfajta mozgás, legyen egy bőrápolás, arcápolás, fodrász, stb. Energia, minden, amit ebbe beletesz, és az, hogyha ő elmegy egy fotózásra, és mondjuk egy 2 órás, teljesen mindegy, milyen fotózásra kérik fel, akkor ő úgy fog elmenni oda, vagyis én így megyek el oda általában, hogy megkérdezem azt, hogy mit szeretnél, milyen legyen, egyenesítsem ki neked a hajam, vagy hagyjam így természetesen, vagy maradhat így a körmöm, vagy szedjem le, hogy mit húzzak, mibe menjek, küldök szetteket, választhat, stb. Nem fogok úgy oda menni neki egy akt, vagy egy fehérneműs fotózásra, hogy mondjuk felhúzom a legpasszosabb bőrszerkómat, hogy utána tele legyen a bőröm nyomatokkal. Nem húzok például zoknit, mert megnyomja a bokámat, stb. Nem húzok órát, leveszem a szemüvegem időbe. Egy amatőr erre nem fog gondolni, és ez a ti utómunkátoknak fog számítani. Illetve, hogyha azt nézzük, hogy hány képet tudtok használni, mondjuk készítetek 200 képet. Ebből egy profival, én úgy gondolom, hogy garantáltan a 200-ból 180-et biztos, hogy bárhogyan tudnál használni. Egy amatőrrel 10, ha ki tudsz választani. Mert nehéz tényleg. És ilyenkor kell végig gondolni azt, hogy akkor ő neki van modelldíja, fogom tudni használni a fotóit, a belefektetett idő maximálisan ki lett használva, és hogyha esetleg egy olyan helyszín van, ami nem stúdió, nem egy kényelmesebb körülmények között van, hanem akár mondjuk kint a szabadban, akkor egy profi kérdés nélkül bele fog sétálni a vízbe, a tóba, a patakba, ki fog mászni a szikla tetejére, bárhova tényleg, és ott minden egyes elkészült kép jó lesz. Jó. Ha nem is minden egyes, de 90%-a jól fog sikerülni. És nem az van, hogy fáztok, te is fázol. A modell is fázik. Kicsit kényelmetlen is, de sietni is kéne, mert szegény, libabőrös, fázik, fáj neki, stb. És utána a befektetett energia és pénz, hogyha úgy van, stb. Nem biztos, hogy megtérül, mert nem fogjátok tudni olyan mértékben felhasználni a képeket. Úgyhogy ilyen téren is van különbség egy profi és egy amatőr modell között. Szóval ezt is tényleg vegyük figyelembe mindkét fél részéről. És azt is, hogy a modellkedésről szeretném leszögezni azt, hogy basszus, ez nem könnyű. De tényleg. Tehát most
nem tudom már hány éve állok a kamera ezen oldalán, és megmondom őszintén, besokkaltam az olyan hozzászólásoktól, hogy te csak illegsz és billegsz, hol jobbra, hol balra, kicsit mosolyogsz, stb. Hát ez nem is olyan nehéz. Meg neked könnyű, mert a párod fotós. Meg neked könnyű, mert a párod intézi. Na jó, tehát nem voltunk még egy pár, amikor elkezdődött az, hogy engem fotózni kezdtek. Önállóan váltottam életstílust, és fogytam le. És nem, a párom egyetlen egy fotózást sem szervezett le nekem úgy, hogy kérte volna az XY-t, hogy létszi, ezt a szerencsétlen fotózd már le. És nem, nekem sem könnyű. És nem, egy modellnek sem könnyű. Szerintem már nagyon sokan hallottátok azt, akár egy idősebb, egy fiatalabb, tök mindegy, egy amatőr modelltől, hogy basszus, ez fárasztó, és ezt nem gondolta volna. Igen, az. Mert oké, könnyedséget kell mutatni, finomságot kell mutatni, mint hogyha ez olyan zsigerből jönne, és olyan igazán egyszerű lenne. De nem az. Még én is be kell húzzam a hasam, és ki kell húzzam magam. És meg kell feszítsem a lábamat, ha úgy van. Fáj a derekam, igen, néha. Annak ellenére, hogy edzek és odafigyelek, stb. Szóval, hogy ez tényleg kemény meló és koncentrálás, és ezt még csak arról beszéltem, hogy amúgy minden más jó. Tehát mondjuk nem fázok, nem fázik a lábam, nem vagyok mezítláb. De mi van, ha igen? Volt már fotózásom 2 fokba. A fotós kesztyűbe kabátba remegett így. Rajtam nem volt semmi. Szóval nem, ez egyáltalán nem könnyű, annak ellenére, hogy igen, a párom fotós, egy profi fotós, és annak ellenére, hogy már így nézek ki, ahogy. Szóval ez mindenkinek a saját útja, és ezt is legyetek szívesek fotósok tisztelni a modellben, hogy bármi olyan körülmény van, ő oda megy, és ő is el tud fáradni, és lehet, hogy neked tök kényelmes a tesinadrág, ami rajtad van, és a pulóver, de ő neki ez egy teljesen más szituáció. Sokrétű nagyon ez a dolog, úgyhogy tényleg így kell tekinteni szerintem egy fotózásra, de várom tőletek tényleg a kommenteket, hozzászólásokat, hogy így gondoljátok-e, vagy nem, tetszette, vagy nem. Ennyit szerettem volna szerintem, most így nagy hirtelen, dióhéjban. Tudom, hogy egy kicsit hosszúra sikeredett, és nagyon köszönöm annak, aki meghallgatta, és remélem, hogy segíthettem ezzel akár fotósnak, akár modellnek is. Iratkozzatok fel, légy szíves a YouTube csatornámra, valahol itt lesz a link, és lájkoljatok, kommenteljetek, várom a javaslatokat tőletek. A következő videó az megint egy fotózásról fog szólni, de azt még nem árulom el, hogy miről. Köszönöm, hogy itt vagytok,